the principles of raising children. A gyermeknevelés elvei. So the point to always remember is the adage of the after retreat. Once you remember the saying, the apple of the retreat. Emlékeznünk kell az alma és a fa mondásra. Right. So now, a few things are there. One, children get trained because of association and education. Az egyik kérdés az, hogy lehet a gyerekeket nevelni a társuláson és az oktatáson keresztül. Right. So children naturally pick up how the parents think, what they do, what their moods are, without saying. A gyerekek automatikusan magukével teszik azt, hogy a szülők hogyan gondolkodnak, milyen hangulatuk van, függetlenül attól, hogy mit mondanak. It's not so much what you want them to learn, it's what you teach them by your example. Nem az a lényeg, hogy mit szeretnél, hogy mit tanuljanak meg, hanem hogy mit mutatsz nekik a példáddal, mit tanítasz a példáddal. And that example will include whether you are looking at the principle of, am I trying to educate them or not? És ez függ attól, hogy azt az elvet szemléled el, hogy akarom elmutatni őket, vagy sem. Right, so there's the aspect of, do I consider that they should, am I thinking that they will automatically know what I want and do that? Azt gondolom, hogy automatikusan tudni fogják, amit akarok, és azt fogják tenni. If we're doing that, then it'll be a problem. Ha ezt csinálják, akkor probléma lesz. Right? Because then the difficulty comes up is that they're not us, they're a different entity. Mert akkor jön az a nehézség, hogy ők nem mi vagyunk, tehát ők különálló személyek. Right? There's something common in consciousness, there's something common that they are in the same family. Van valami közös a tudatunkban, van valami oka annak, hogy ugyanabban a családban vannak. But they're an individual soul that's been traveling throughout the creation since time immemorial, like us. De mint egyéni lelkek időkben idők óta vándorolnak az univerzumban, mint ahogy mi is. Therefore, then this lifetime we have to be together. Ezért ebben az életünkben most van, amiért együtt vagyunk. It's not necessarily last lifetime we were or next lifetime we will be. Nem feltétlenül volt ez így az előző életünkben, és nem feltétlenül lesz így a következő életünkben. Unless you're talking about going back to Godhead, then yes, everyone will be there. Ha csak arra beszélünk, hogy visszamegyünk Istenhez, mert akkor mindenki ott lesz. But it's not necessarily going to be your kid. De ez nem feltétlenül a te gyereked. Tehát ő ott nem feltétlenül a gyereked lesz. But everyone will be there. De mindenki ott lesz. So, then the aspect comes up is that one has to be conscious of what you want them to learn. Emberről ez az aspektus, hogy tudatosan kell lennünk arról, hogy mit szeretnék, hogy megtanuljanak. Right. It's not that you just feel, that's how I feel, so naturally they know how I feel. Nem arról van szó, hogy hát ennek milyen érzéseim vannak, és akkor ők természetszerűen tudják, hogy én hogy érzek. Does that make sense? Now, why do I bring this point up? Miért hozom fel ezt a pontot? Right? Because we're dealing in the masculine feminine dynamic. Mert a férfi-női dinamikában vagyunk. Right? And the feminine means the masculine, that the masculine will have to try to understand and endeavor according to the mood of the feminine. A férfi principiumnak kell megértenie a női principiumot, és azt szerint bánni a női principiummal, amilyen a női principium. Right. So that means the feminine can afford to be contrary, elusive, and shy. Vagyis a női principium lehet ellentmondásos, vagy elterelő. Right? That's the dynamic. Ez a dinamika. Right. Now, what happens is that when we're dealing with parent and child, amikor a szülővel és a gyerekkel van dolgunk, right, then the parent is actually in the masculine position, and the feminine and the child is in the feminine position. Akkor a szülő képviseli a férfi principiumot, és a gyermek a női. Right. So that's why I'm pointing it out. They're not just an accessory. Ezért mutatok rá arra, hogy ők nem csak ilyen kellékeink. Right? Accessories, it's about us. A kellékek azok rólunk szólnak.
Whichever one I like at the time that I want to use, how I want to use, it's up to me. Amihez kedvem van, hogy használjam, és amikor használni akarom, az rajta múlik. And they adjust. És a kellék igazodik hozzám. You put the shoes, they match. If not, you put the other shoes. Bevezed a cipőt, hogyha passzol a ruhádhoz, akkor jó, hogyha nem passzol, akkor félreteszed, másikat teszel fel. You understand? Értitek? But that's one is remaining in the feminine position. De akkor a női helyzetben maradsz. Right? Because the husband has to figure it out. Mert a férjnek kell rájönnie. Yeah, but now when you're dealing with the child's in the feminine position. As the parent, you have to figure it out. De amikor a gyerekkel van dolgod, akkor a szülőként te vagy a férfi helyzetben, és a gyermekhez neked kell igazodnod. You have to figure out whether they're hungry, they're tired, they're, whatever it is that they need. Neked kell rájönni arra, hogy éhes, vagy fáradt, vagy hogy mire van szüksége. Does it make sense? Érthető? So, then that means in the same way, is if you want them to learn something, you have to make the endeavor, not that you just sit back and it'll automatically happen, just like the husband is trying to figure out what the wife wants, so that the kid will try to figure out what you want. Tehát nem lehet csak várni és hátratlani és azt remélni, hogy majd megértik, hogy mit akarsz, ugyanúgy, hogy a férfinek is erőfeszítést kell tennie, hogy megértse, hogy te mit szeretnél, és akkor azt látva a gyerek is megérti, hogy az anya rájön arra, hogy a gyerek mit szeretne. Yeah. So, it may be slightly different than just, it's not that we're there, we've started adding things, we've added the house, we've added the car, we've added this or that, we added the kid. No, the kid means, the kid gets the attention. Tehát ez nem egy olyan dolog, hogy jó, akkor most bővítettük a dolgainkat, most már van házunk, van autónk, van gyerekünk. Nem, a gyereknek van szüksége a figyelemre. Remember who wanted the kid. Gondoljatok arra, hogy ki akarta a gyereket. Right? Did you get a dream at night that this living entity came to you and said, hey, I want to be your kid? Volt egy álmodok, és akkor megjelent egy élmény benne, és azt mondta, hogy én szeretnék a gyereket lenni. Right? And then you tell them, no, give me some time, okay, we'll work on it. Nem, még vagy egy kis időt, hogy dolgozunk rajta. You understand? So, therefore, me time means taking care of what is important to me, which means the kid. Not me time means without the kid. Tehát az, hogyha magamra akarok időt szállni, az nem jelenti azt, hogy magamra szánok időt és félreteszem a gyereket, hanem azt jelenti, hogy magamra szánok időt a gyerekkel együtt. Kids develop when you give them time. You don't give time, they don't develop. A gyerek akkor fejlődik, hogyha időt szánsz rá. Ha nem szánsz rá időt, akkor nem fejlődik. So then we're talking about putting in of course, the energy to see that they're physically and emotionally okay, but you also have to start training them in how they do things, why they do things. Fontos, hogy fizikailag és érzelmileg is jól legyenek, de arra is meg kell tanítani őket, hogy hogyan kell csinálni dolgokat és miért kell csinálni dolgokat. Because the children pick up the moods. Mert a gyerekek a hangulatot veszik fel. That means even if they can't talk, you can explain why you do something. Még hogyha nem is tudnak beszélni, el tudod nekik magyarázni, hogy miért csinálsz valamit. And if you sincerely want them to understand, they catch the mood. És ha őszintén szeretnéd, hogy megértsenek, akkor ők elkapják azt a hangulatot. Then you have something to work with when they do talk. És akkor lesz, mivel dolgozod, amikor elkezdenek beszélni. And when they do start talking, then you have to explain things. És amikor elkezdenek beszélni, akkor el kell magyarázni a dolgokat. Right? Feeding them at any time of the day and the night is a trick. Etetni őket a nap vagy az éjszaka bármely szakában egy nehézség. Right? Changing the diapers when they sleep, when they want to play. Pelenkát cserélni, amikor aludni akarnak, amikor játszani akarnak. We accept all that. De mindezt elfogadjuk. You also have to accept that they're going to ask questions about everything and they need an answer. Azt is el kell fogadnunk, hogy kérdéseik lesznek mindennel kapcsolatban, és válaszokra van szükségük. The difference is you don't feed them, it's very obvious that they're not doing well. A különbség az, hogy ha nem eted őket, akkor nagyon szembetűnő, hogy nincsenek jól. Yeah, but if you don't educate them by explaining and answering their questions, you don't really see that their intellect is dying. De ha nem oktatod őket azáltal, hogy magyarázol nekik és megválaszolod a kérdéseiket, akkor nem látod, hogy az intellektusuk haldoklik. Hence, the modern educational system.
Így van a modern oktatási rendszer. Kids just sit there in class. They have no questions. Why not? Because their parents never answered their questions. Ott ülnek a gyerekek, nincsenek kérdéseik. Miért? Mert a szüleik sohasem válaszoltak a kérdéseikre. Mommy and daddy are too busy. Anya és apa túl elfoglalt. They have important things to do in their life. Fontos dolgaik vannak az életben. They have more to the life than just the kid. Több mindenről szól az életük, mint csak a gyerekről. Why have kids? Akkor minek van gyerek? Cars are better. Az autók jobban. Drive them when you want, don't drive them when you want. They just sit there. They don't complain. Vezeted őket, amikor akarod, nem vezeted őket, amikor nem akarod, nem panaszkodnak. It's an advantage. Ez az előny. Maybe the prestige value. Értékeljétek ezt az előnyét. Értékeljétek. You know, like that. So this is the point, is that the aspect of taking care of the kid means physically they're taking care of, emotionally they're taking care of, intellectually they're taking care of. Amikor gondoskodsz egy gyerekről, akkor ez a lényeg, hogy gondoskodsz róla fizikailag, érzelmileg és intellektuálisan is. So that means answering the questions, explaining why is part of their development. You don't, you're not taking care of the development. Az, hogy válaszolsz a kérdéseikre, hogy miért vannak dolgok, az része annak, hogy segíted a fejlődésüket. Just like this. Let's say you buy a house. There's a mortgage. Tegyük fel, hogy veszel egy házat, és van rajta jelzáloga. So, do you have to pay the mortgage every month? Minden hónapban fizetned kell a jelzálogat? Is it a matter you pay when you want, you don't pay when you want? Úgy van, hogy fizetsz, amikor akarsz, nem fizetsz, amikor nem akarsz. You can do, but then the repo men, they come whenever they want also. De akkor azok, akik elkobozzák, de ők is jöhetnek bármikor, amikor akarsz. So in the same way is, what to gain from this? Tehát mit lehet ebből nyerni? You took on the house, it means you make the payments. Felvállaltad a házat, ez azt jelenti, hogy fizetsz. You take on the kid, you take care of the full development. Felvállaltad a gyereket, ez azt jelenti, hogy a teljes fejlődésére gondoskodsz. You can't pick and choose what you want. Nem lehet válogatni, mit akarsz. Well, I'll only pay the mortgage on this part of the house. Én csak a házak erre a részére fizetem a jelzálogat. It means, you know, we don't have a big family, so we don't use the other 2 bedrooms anyway. Nincs nagy család, úgyse használjuk a másik 2 hálószobát. So if you want, you can take those. Úgyhogy ha akarjátok, azt elvihetitek. Does it work like that? No, it's a package. Nem, egy csomagod van. It goes together. Összetartoznak. So that means feeding them, taking care of them emotionally, and answering questions. Very important. Eteted, gondoskodsz róla, és megválaszolod a kérdéseit. Nagyon fontos. Right? And the whole point is what are your goals in life? What are the reasons you do something? És a lényeg az, hogy mik a célok az életedben, miért csinálsz dolgokat. So when they ask you, don't get upset. Szóval amikor ezt megkérdezik tőled, akkor ne legyél mérges. Think about it. Have answers. Have reasons. Gondold át, legyenek válaszai, legyenek indokai. If we're a boat without a rudder going through life, that's what they'll be. Hogyha mi egy hajó vagyunk kormány nélkül, és így éljük az életünket, akkor ők is ilyenek lesznek. Does that make sense? Ez érthető? Right? You know what you're doing, you know where you're going, they'll know where they're going. Ha te tudod, hogy mit csinálsz, ha te tudod, hogy hova mész, akkor ők is tudni fogják, hogy mit csinálnak és hova mennek. Again, about the apple and the tree. Megint itt van az alma és a fa. So it's not that those parts of you that you want, the kid will pick up, and those parts that you don't, they won't. No, they can catch everything. Nem arról van szó, hogy azokat a részeket belőled, amiket szeretnél, átveszi a gyerek, és amiket nem szeretnél, azokat majd nem veszi át. Mindent átvesznek. Does that make sense? Yeah. So you have to. So that's the whole aspect, right? So feeding them, you're feeding them regularly, the right times, the right things. Eteted, akkor rendszeresen kell lenni, etetni megfelelő időben, a megfelelő dolgokkal. Feed them according to babies, not according to what we think. Azt szerint kell tenni, amit a kisgyerekek vagy csecsemők esznek, nem azt szerint, ami nekünk tetszik. Then, emotionally, there should always be someone there. Érzelmileg azt jelenti, hogy mindig legyen velük valaki. Right? They're part of the life, they're always there. Az életük része mindig ott van. Right? You go to the next room, take the kid with you. Átmész a másik szobába, vidd magaddal a gyereket. Right? In India, you see the ladies, they can cook, they can do anything with the kids.
gyerekek mindent, a szülők mindent tudnak csinálni a gyerekekkel, főzni, bármit csinálni. I've seen ladies who work on construction sites carrying bricks on their head. We're talking about 10-12 bricks here. We're not talking about 1-2 bricks. Láttam hölgyeket, akik építkezésen dolgoztak, és 10-12 téglát vittek a fejükön. And they're carrying the baby. És közben vitték a gyereküket. Right? Because the baby wanted to come over and, you know, spend some time. They're carrying the baby and carrying the bricks, not mommy's busy working now. Egyszerűen a filmet és a gyereket nem azt mondták, hogy anyának most dolga van, dolgoznia kell. Does that make sense? Yeah, so the point is they don't understand the whole thing, so all they know is, you know, the mom's willing to spend time and the mom's not. That's what they know. Ők nem értik, hogy mi minden történik, csak azt értik, hogy az anyuka hajlandó időt tölteni, vagy sem. Just generally speaking in life, you want to do something, you make the arrangements, you don't, you don't. Mert általában így megy ez az életben, hogy ha akarsz csinálni valamit, akkor megteszed az elrendezéseket, és ha nem akarsz csinálni, akkor nem teszed. There's not that many real excuses. Nincs olyan sok valódi kifogás. You know what I'm saying? Like that. Kids are smart, they pick it up. Gyerekek okosak, beérzik. Problem is they're smarter than we give them credit for. Az a probléma, hogy okosabbak, mint ahogy mi gondolnánk. They see everything. There's nothing, so they just watch it. Csak figyelnek. And as we said, you just start off beforehand. You start educating them, talking, telling them. That's the whole point. You don't have to wait till they're, they finish their Harvard education and start explaining. Nem kell megvárnod, hogy befejezik a Harvardban az oktatásukat, mielőtt elkezdesz nekik mondani. You can start right from the beginning. Kezdheted egészen az elején. Explain everything. They catch the mood. Magyarázni mindent, és ők megérzik a hangulatot, a hangszínt. So that's the thing, especially in the first 5 years, what they catch especially is the nature of how the parents do things. Az első 5 évben elsősorban azt érzékelik, hogy milyen hangulatban végeznek a szülők dolgokat. It's not even as much what you do, it's how you do it. Még nem is annyira azt látják, hogy mit csinálsz, hanem hogy hogyan csinálod. You know what I'm saying? The parents are going to the temple. A szülők mennek a templomba. Do they really want to go to the temple? Akarnak a templomba menni? You know, are they going to the temple just because the kid's there? Azért mennek a templomba, mert ott van a gyerek. So it's nice, it's a sense of duty. Jó, akkor van egy kötelességtudat. But it's not a sense of devotional inspiration. De ez nem egy odaadó inspiráció. So they'll catch the duty part, but not the inspiration, because it's not there. És akkor ők is látni fogják a kötelességérzetet, de nem az odaadó érzetet, mert az nincs ott. So the kid will catch what's actually going on, not what you think is going on, or what you'd like to be going on. A gyerek azt érzékeli, ami történik, nem az, amit szeretnél, hogy gondoljon, hogy történik. So that's how it functions. Így működik. Yeah, any question? Van egy kérdés. A gyerekek azért tudják nagyon gyorsan elkapni a szülők hangulatát, mert ugyanazokkal az alapterületekhez. What's the reason behind the children being able to catch the mood of the parents because they have the same anarthas? Basically, just they're working on the platform of the senses, which means the mind. Alapvetően ők az érzékek szintjén működnek, ami az elmét jelenti. No, the same anarthas comes from the commonality of consciousness. Az ugyanez az anarta, az abból származik, hogy mi közös a tudatállapotban. The consciousness of the time of conception draws that kind of soul that has a similar kind of consciousness. A gyereknemzés pillanatában lévő tudatállapot vonz egy olyan tudatállapotú gyereket, akinek hasonló. That's why parents may have so many kids and each one is so different in nature, but all those natures are part of the nature of the parents. Lehet, hogy egy szülőnek sok gyereke van, és mindegyik nagyon másmilyen természetű, de mindezek a természetek benne vannak a szülőben. It's just like animals, they pick up your mood. Mint az állatok, ők is megérzik a hangulatodat. So that's the point.
children, they're born, they have those same qualities like animals. A gyerekek, amikor megszületnek, ugyanolyan tulajdonságokkal rendelkeznek, mint az állatok. They're sensitive to all the moods and all that. Érzékenyek a hangulatokra. And then as they grow up, then they learn how to, how you say, direct that, why we do things and everything. So the intellect comes in. But otherwise, before that, they're just working on the mind. És hogy felnőnek, nem tudják irányítani ezeket, az intellektus megjelenik, mert a kicsit az elmenődik, csak az érzelmek vannak. Említette Maharaja, hogy a gyerekek a példát veszik, hát nem azt mondjuk, hogy gyerekbe tanítunk nekik, és ez a példa, ez vonatkozik nem csak arra, hogy felelősek, hanem másokkal, amikor nem is. Right, you mentioned that children follow the example of what we do, not what we say. And does it also apply, do they only see how we behave with them, or they also catch the note of how we behave with others? They catch whatever they see. Mindent makével vesznek, amit látnak. Right? Whatever they're around. Bármi is veszik körül őket. Máshogy viselkedek vele, mint másokkal, mert azért elég nagy különbség. I behave differently with a child than with others. There's a big difference. Yeah, but if the parents, if the child's there when this difference is going on, it catches them. De hogyha a gyermek jelen van, amikor ez a másfajta viselkedés történik, akkor ezt megérzi. You know, so it'll gain the thing that there's different ways of dealing with people. Látja azt, hogy különféle módokon lehet bánni emberekkel. Now it's just a matter of how you deal with others, is that good or not? A kérdés az, hogy ahogy másokkal bánsz, az jó vagy rossz, vagy sem. Sokkal finomabb, mint a igen, másokkal. It is 1 degree more gentle than how I deal with myself. It means you deal better with the son or with others. A fiatal bánsz jobban, vagy a másokkal? Fiatal szoktam kiabálni, másokkal nem. Sometimes I shout at my son, I don't shout at others. How old is the son? Hány éves a fiú? 5. 5. But the thing is what's the point of the shouting? You know, what's to accomplish by the shouting? A kérdés az, hogy mit akarsz elérni a kiabálással? Megállítsak egy helytelen viselkedést. To stop an improper activity or behavior. Does he know why he shouldn't do that activity? Tudja, hogy miért nem kellene csinálni azt a bizonyos viselkedést? Általában igen. Generally, yes. You've explained it. Vagyis már elmagyaráztad neki. From all the different angles. Mindenféle szemszögből. No, okay, this is what I was talking about at the beginning. Mert erről beszéltem az elején. We think, I'm the parent, so therefore naturally the kid will just do what I say, because I'm the parent. Azt gondoljuk, hogy csak azért, mert mi szülők vagyunk, akkor természetszerűleg a gyerek azt fogja csinálni, amit mi mondunk, hát mi vagyunk a szülők. You're in a masculine position. You have to make it work. Te vagy a férfi principium helyzetben, tehát neked kell működtetned. Right? Kid doesn't understand. You have the responsibility to get them to understand. Ha a gyerek nem érti, akkor a te felelősséged, hogy ő megértse. Right? But it's not like you can pick and choose. De nem válogathatsz. Right? It's not like we go down to Tesco's and there's one aisle and just kids there. Different things that we want. Nem arról van szó, hogy bemegyünk a Tesco-ba, és akkor van egy sor, ahol mindenhol gyerekek vannak, és akkor kiválogatjuk a végeket. Azért az cuki. Then they have a 10-day return policy. Visszaváltási lehetőség. So the thing is that's kind of set. Tehát ez már be van állítva. So basically what you're looking at is basically yourself. Igazából amit szemlélsz, az te magad vagy. You attract living entities with similar consciousness that you have. Olyan élőlényt vonzol, akinek hasonló a tudatállapotra, mint a tiéd. Yeah. So therefore you cannot take it as automatic that the kid he understands just because you said. Tehát ezért nem gondolhatod automatikusan azt, hogy a gyerek vagy bizonyos módon fog cselekedni csak azért, mert te mondtad. That's the great thing about grandparents. Ez a csodálatos dolog a nagyszülőkkel They kapcsolatban. always explain everything. Mindig mindent elmagyaráznak. Right?
they don't have something else to do. De nincs más dolguk. Right? The parents always have something else to do. A szülőknek mindig van más dolga. Right? So in other words, they're just an appendage to their life. És a gyereket csak így hozzáteszik az életükhöz. Right? So it's well for the grandparents, it's all about the kid. Míg a nagyszülők számára minden csak a gyerekről szól. That's why grandparents have more influence on the conscious aspects of the kid than the parents. Ezért van a nagyszülőknek nagyobb hatása a gyerek tudatos aspektusára, mint a szülőknek. Parents, it's the unconscious, but the grandparents is the conscious. So the grandparents and the teachers have the most effect on the conscious view of the child. A szülők az öntudatosra, tehát ami nem öntudatosra hatnak, a nagyszülők, meg a tanárok pedig a tudatos aspektusra. Not the parents can't have. Nem, hogy a szülők nem tudnak hatni. But they just take it for granted. Of course, it's my kid, it'll just do what I want. Hanem egyszerűen csak természetesnek tekintik, hogy mivel az én gyerekem azt fogja csinálni, amit én akarok. So the point is it's a matter of if they're doing what they shouldn't do, they don't understand why they shouldn't be doing it. Otherwise, why would they do it? Tehát, hogyha valamit csinálnak, amit nem kellene csinálniuk, azt akkor azért csinálják, mert nem értik, hogy miért nem kellene csinálni, máskülönben miért csinálnak. That makes sense. Azért köszönöm. Yeah, so you have to explain it. They don't understand. So it's not that there's not something to stop them, but you have to be careful. There's a difference between doing something that you don't want them to do just because it should, it's annoying or something like that, and something that's dangerous. Érteni kell, hogy különbség van aközött, hogyha nem akarod, hogy valamit csináljon azért, mert bosszant téged, vagy azért nem akarod, hogy csinálja, mert veszélyes. But there it's only enough to stop them from doing the activity. De ott csak ahhoz elegendő, hogy megállni is, hogy csinálja egy bizonyos tettet. It's not that the mood continues once you have that attention. Nem folytatod ugyanazt a hangulatot, hogyha már megkaptad a figyelmét. Otherwise, yes, they will pick up you're nice with everybody else and not with them. Máskülönben igen, meg fogják érezni azt, hogy mindenki mással kedves vagy velük. And they'll grow up and do the same thing. És akkor fel fognak nőni, és ők is ugyanezt fogják When csinálni. they grow up, they'll have friends, they'll be nice to them, and they won't be nice to you. Felnő, és lesznek barátai, akikkel kedves lesz, és veled meg nem lesz kedves. It's called teenage. Mint serdülőkor. In India, you don't have that message. Indiában nincs ez a serdülőkor. In nice families, you don't have that message. Jó családokban nincs serdülőkor. It's just that's the time when they mature and take responsibility. It's a good time. Ez az a kor, amikor éretté válnak és felelősséget vállalnak, tehát egy jó korszak. Like that. But the difficulty is, in the present culture, because of this element of attachment without proper understanding, A jelenlegi korban az a probléma, hogy ott van a ragaszkodás a megfelelő megértés nélkül. then the kids go off where they feel people understand and care about them as a person, not them as an accessory. És emiatt a gyerekek odébb válnak, olyan helyzetbe akarnak kerülni, ahol személyként bánnak velük, nem pedig csak mint egy kellék. We're attached to our accessories, so yeah. Ragaszkodunk a kellékeinkhez, igen, But it's not enough. de ez nem elég. Is that okay? It's not that when necessary you're not. When it's necessary, you need to be strong, but it has to be only when it's necessary, not as a natural response. Amikor szükség van rá, persze lehetsz erőteljes, de ne azért legyél erőteljes, mert csak most ez a természetes reakció. Otherwise, then it's like the kids, they get the rock, they throw it over the fence, the dog barks and growls and snarls, so then they start doing that in the fence. Mert akkor máskülönben olyan, mint amikor a gyerek áldobja a kutyát a kerítésen, és akkor követ a kerítésen, és akkor a kutya elkezd morogni, és akkor látják, hogy így reagál, és akkor elkezdi dobálni, és aztán ezt fogják csinálni a szülővel is. They're clever. Okosak. They may not be smart, but they're clever. That's right, because in this language it's only clever. Let's say they may not be intelligent, or let's say have a lot of knowledge. Lehet, hogy nincs sok intelligenciájuk, vagy nincs sok tudásuk, But they know how to manipulate. de tudják, hogy hogyan kell manipulálni.
Tehát ez a rafinált, because cleverness means that you are able to apply your intelligence into a practical situation in a unique way. That's ez a clever, az angol szó azt jelenti, hogy az intelligenciát tudod egy bizonyos helyzetben megfelelően alkalmazni. Mit csinálhatok akkor, hogyha mondjuk egy olyan gyerekem van, aki mindenki másra hallgat, kivéve rám attól függetlenül, hogy a nap 24 órájában vele törődöm, de mégis érzi, hogy én vagyok az anyukája, és ezért nálam többet tehet meg, mint bárki másnál. What can I do if I have a child who is willing to listen to anyone else but me, even though I spend 24 hours with the child and take care, and somehow the child senses that there are different limits with me than with other people? That's just if the child's comfortable, then that's when they're the most, how do you say, they push the limits. Amikor egy gyerek kényelmesen érzi magát, akkor feszegeti a leginkább a határait. So it's not a bad sign. Tehát ez nem egy rossz jel. You know, you just have to look at this. Okay, convert it into what do you do to your husband? Hogy is ezt át arra, hogy mit csinálsz te a férjeddel? That's what they're doing to you. Azt csinálja őket. So if a woman pushes the limits, that means that she's comfortable. Mert hogyha a nő feszegeti a határokat a férjével, az azt jelenti, hogy kényelmesen érzi magát. So it's a good sign, don't be worried. Ez ennek a jelen, ne aggódj. Milyen problémák okoz a lelkéletben, hogyha valaki nem kapja meg a figyelmet, ezt az intellektuális figyelmet gyerekkorban? What kind of problems can it cause in spiritual life when, as a child, someone doesn't get the intellectual attention? They fall asleep in Bhagavatam. Elveszik Bhagavatam. Read. Nem akar olvasni. You know, it's not at least, so it's just they don't ask questions. Nem tesz fel kérdéseket. Therefore we say, so any comments or questions and there's blank looks. Ezért mikor mondjuk, hogy kérdések, hozzáfűzések, és mindenkinek csak ilyen üres tekintete van. Because in the Western culture, generally the concept is that it goes back now not so much, but the habit is still there that the teachers will take care. A nyugati elképzelés most már nem annyira, de még mindig van, hogy a tanárok gondoskodnak erről. I'm very busy, so the teachers, that's their business. Nekem nagyon sok dolgom van, ez a tanárok dolga. But the teachers, they simply expand what the parents have established. De a tanárok pusztán kiterjesztik azt, amit a szülők már megalapoztak. It's just like this. Let's say I give the goldsmith some 24 karat gold. Tegyük fel, hogy egy aranyművesnek adok 24 karátos aranyat. How easy is it to make ornaments? Milyen könnyű abból ékszereket készíteni. Right? So in the same amount of time, you can make a lot of ornaments. Egy bizonyos idő alatt nagyon sok ékszert lehet készíteni. What if I give 9 karat gold? Mi van, hogyha 9 karátos aranyat But I adok? want 24 karat gold ornaments. De 24 karátos aranyékszert szeretnék. Right? The volume is less, it'll take more time. Kevesebb a mennyiség, több időre lesz szükség. Right? What if I give them gold ore? Mi van, hogyha aranyércet adok? You understand? Maybe they'll give you some gold. Lehet, hogy egy kis aranyat adnak. Does that make sense? So that's the whole thing, is that they don't, generally there's not an interest actually in the world. Every kid wants to know why everything's happening. Tehát nem lesz érdeklődésük a világ iránt. Alapvetően minden gyerek akarja tudni, hogy miért történnek dolgok. But how many parents spend the time? De mennyi szülő tölt meg időt? Because there's this idea of the efficiency of getting things done rather than the quality of interaction. Mert a hatékonyságra helyezzük a hangsúlyt, nem pedig a viszonyzásnak a minőségére. Like in most of the world, then women can do anything of their duties with the kid. A világ nagy részében a nők szinte minden kötelességet el tudják végezni a gyerekeikkel. Right? They can cook, they can do this, they can do everything. Tudnak főzni, tudnak ezt csinálni, mindent tudnak csinálni.
So that's the thing, so the kids always around, they get the widest range of exposure and experience to activities. A gyerekek mindig ott vannak, és nagyon széles körül a tapasztalatuk. Right? The Western is generally always you stick into the crib. A nyugati szokás az az, hogy berakjuk őket a gyerekállba. Right? Then you go do stuff. És aztán mi meg elmegyünk csinálni. So in the Western concept, kids spend a lot of time alone. Tehát a nyugati módszernél a gyerekek nagyon sok időt töltenek egyedül. So the parents are worried about their skills. És a szülők aggódnak a képességeikkel kapcsolatban. So the Western kids develop nicely skills. A nyugati gyerekek jól kifejlesztik ezeket a tehát ilyen az ügyességüket. Yeah. But as a person, they don't get that much attention. Tehát ügyesek lesznek, de mint személyek nem kapnak sok figyelmet. So as a person, they don't develop as much. Tehát mint személyek nem fejlődnek olyan sokat. It's not that you don't have individuals who do take care of this nicely in the West. Nem, hogy nincsenek olyan személyek, akik szépen gondoskodnak a gyerekekről a nyugaton. But according to the modern viewpoint, that's called old school. De itteni nézőpont szerint ezt úgy nevezik, hogy ilyen régi, tehát ilyen elavult módszerű. So for those from the old school, they say it with some nostalgia that here is somebody who knows how to do things right. From a member of the old school, they say old school with some, some sense of prestige, just like you talk about in university stuff. Tehát, hogyha valaki így a régi, vagy a hagyományos régi módszert használja, akkor ők úgy beszélnek erről a hagyományos módszerről, hogy valami értékes dolog, amikor az ismerőségre beszélnek. Well, those who are not from it, they speak about it as though it's bad. Míg akik nem eszmenek a követői, úgy beszélnek róla, mint egy rossz dologról. So individuals who know how to develop as a person, but the general training, the general propaganda is for simply only being good at skill. Tehát vannak egyének, akik tudnak segíteni a gyerekeknek a személyiségének a fejlődésében, de általában arra fókuszálnak, hogy ügyessé váljanak. Yeah, so it's like this. The more you put in, the more you get out. Így működik. Minél többet fektetsz be, annál többet kapsz. Let's say I have a jug. Jug. Tegyük fel, hogy van egy ilyen köcsögő. Now, if I fill it up with juice, hogyha feltöltöd juice-szal, then can I serve? akkor tudsz belőle szolgálni? Right? What if I put nothing in the jug? Mi van, hogyha nem töltesz bele semmit? Can't do a lot. Akkor nem tudsz sok mindent csinálni. Nice job. Szép, kancsó, But no substance. de nincs benne szubstancia. So that's the whole thing, is that the modern is about developing this great jug, but not anything inside the jug that it can actually do what it's supposed to be doing. Tehát a modern azzal foglalkozik, hogy legyen egy nagyon szép kancsó, de nem foglalkozik azzal, hogy mi van benne. So people are very good at being part of the modern, how you say, economic machinery, but not necessarily as useful individuals or progressive individuals. És így a modern hatása az, hogy az emberek nagyon jól tudnak a gazdasági gépezet részévé válni, de nem lesznek, mint egyének nem lesznek fejlettek. So that's why I'm saying that if the parent is thoughtful and reflective on what is they actually want in life, that's what they're going to explain to the children. Ha a szülő igazából elgondolkodik azon, hogy mit is szeretne az élettől, akkor ezt el tudja magyarázni a gyerekeinek. If you just give quick superficial answers just so the kid stops talking, then don't worry. They'll ask for some time, and after a while they'll stop asking because they don't get any valuable answers. Ha mindig csak gyors, felületes válaszokat adsz, hogy hagyja már abban a kérdéseket a gyerek, akkor az lesz a hatása, hogy idővel nem fognak kérdezni. But then the effect, they stop asking in school. De akkor nem fognak kérdéseket feltenni az iskolában. They stop looking for themselves if there's something more beyond. Elkezdik abba hagyni az, hogy ők maguk keressék, hogy van-e valami túl magukon. But don't worry, you will produce one of the normal, natural, Western, inclined persons who just go along in life with no real ultimate purpose.
like everybody else, so you fit in, you're successful. Az emberek lesznek normális, természetes módon élik az életüket minden cél nélkül, mint ahogy mindenki más. Another example is like a battery. You put energy in, you get energy back. You don't put anything in. Egy másik például az elem, hogyha feltöltöd, ha beleteszel energiát, akkor ki tudsz venni belőle. Let's say every week I take a certain part of my paycheck, put it away. Tegyük fel, hogy minden héten a fizetésemnek egy részét félreteszem. After 10 years, how much do I have? 10 év múlva mennyi pénzem van? Actually, quite a lot. Elég sok. But people don't. De az emberek nem csinálják ezt. Because it's always, well, later I can do that. De mindig azt mondják, ezt később is megtehetem. And later the teenagers are off with their friends. Később a tizenévesek a barátaikkal vannak. Right, then a little later than that, they're adults, so then they move out. Kicsit később pedig már felnőttek és kiköltöznek. Right? And then, you know, then they have their own family scene, and it's all about them and their family, and maybe they'll visit you on, you know, holidays. És aztán van a saját családjuk, és aztán minden csak róluk és a saját családjukról szól, és esetleg ünnepekkor meglátogatnak. You know, if you're really lucky, they might even visit you once a year at your nursing home. És hogyha nagyon szerencsés vagy, akkor még az is lehet, hogy egy évben egyszer meglátogatnak téged az öregek otthonában. Christmas times in general. Általában karácsonykor. Unless you're Latin, then it's midsummer solstice. That's Latin. Midsummer solstice. That's bigger than Christmas. Lettországban egy másik ünnep az, amikor ez történik, mert ez nagyobb ünnep, ez mint a karácsony. But enough of these pagan roots. De elég ezekből a pogány gyökerekből. Amikor egy tanórán a gyerekek kérdeznek, és nem feltétlenül a tantárggyal kapcsolatos dolgot, akkor a tanárnak mi a feladat, hogy megválaszolja őket, vagy pedig, hogy terelje az órát a tananyagra? When someone's teaching in school and the children are asking questions that are not connected to the topic, then is it the duty of the teacher to answer the question or to try to keep the direction of the class according to the plan? When you say not on topic, what do you mean by not on topic? Amikor úgy azt mondod, hogy nem kapcsolódik a témához, akkor ez alatt mit értesz? Does that mean not on the topic that you're teaching right now, but it may be on the topic later in the year or the next year? Teljesen más. Completely different. Okay. No, seeing that there's only one topic, that's Krishna. Egy tárgyba, vagy egy témában, ez Krisna. So you take it from wherever they're asking and then answer that and then bring it back into the topic so they can see the connection. Tehát bárhonnan is jön a kérdésük, akkor ezt vezess úgy, hogy a válaszoddal, hogy visszakapcsolódj a témákhoz. Right? Otherwise they'll stop inquiring, because the idea is inquiring means what pops up into the mind. Máskülönben abba hagyják a kérdezést, mert a kérdezés az azt jelenti, hogy az ember azt mondja, ami megjelenik az elméjében. Right? So if we don't answer the question, we also get them to not ask what pops up into their mind. Tehát, hogyha nem válaszolunk a kérdésekre, akkor azt is elérjük, hogy nem mondják ki azt, ami az elméjében. Then after a while things pop up into the mind that has nothing to do with what, you know, the educational process. És idővel megjelennek az elméjükben olyan dolgok is, aminek nincs semmi kapcsolata az oktatási folyamattal. You know, like whether they should chrome the chain on their Harley or not. Chrome the chain or not. Hogy a Harley motorjuknak a láncát krómozzák, vagy sem. And they're definitely not going to ask you because you're not cool. So És biztos, hogy tőle nem fogják megkérdezni, mert te nem vagy vagány. unless your Harley looks better than theirs, then they might. Talán jobban néz ki, mint az övék, akkor lehet, hogy megkérdezik. Does that make sense? Most ladies' Harleys look better than the men's animals. Általában a hölgyek Harley mindig jobban néz ki, mint a férfiak. So you might be ahead. Lehet, hogy előnyben vagy. So in other words,
You answer the question, bring it back, then you've dealt with the intellectual thing, though now it's not trained, it goes all over the place. But after a while they start to see how everything connects to your topic. So then that makes them, they go from the topic out rather than from out, and then you have to bring it back in. Tehát, hogyha meg tudod csinálni azt, hogy a nem oda tartozó kérdésükre úgy válaszolsz, hogy közben visszakapcsolod a figyelmüket a témádra, akkor idővel látni fogják, hogy igazából minden kapcsolatban áll a témáddal. Because there is some connection. Mert van kapcsolat, valami kapcsolat van. If it's through the intelligence, then you're going to see a little bit more easily the connection. If it's through the mind, then it'll be by experiences. Ha az intelligenciából jön, akkor több a kapcsolat, hogyha az elméből, akkor ez a tapasztalatokkal dolgozik. That makes sense? No, it doesn't. Have you ever heard a conversation between a group of ladies where you're not there and can't see them? Hallottál már hölgyek között beszélgetést úgy, hogy nem vagy jelen és nem látod őket? You know what I'm saying? You don't know what I'm talking about. No, we're not talking about some. But there's this floating group. It means some ladies are talking. Tehát hölgyek beszélgetnek. And you happen to be around the corner in another part of the room, so you can't see them. És lehet, hogy te valahol máshol vagy a szobában nem látod őket. You can only hear them. Csak hallod őket. Does that make sense? Okay. Now, if you notice there, the logical connections between what they're saying and how they're dealing with it is on the effect of the experience and emotion. It doesn't have a mechanically logical connection. Tehát a beszélgetésükben a logikai kapcsolat, az a tapasztalatok és érzések szintjén van, nem pedig a igazi logikai kapcsolatok vannak az intelligencia szintjén. So in other words, you'll get one or the other of those. Tehát valamelyik lesz ezek közül. So they're making some connection, otherwise why is it coming up? Tehát valami kapcsolatot látnak a témáddal, különben miért jelenik meg az elmékben. Or you've just created inquisitiveness, but their inquisitiveness, they're going to ask what's important, so these things are important that they thought about, so they ask. Vagy kíváncsivá tudtad tenni őket, és akkor megkérdezik azt, amiről ők azt gondolják, hogy fontos, és azért úgy érzik, hogy meg kell kérdezni. If they answer it, then they tend to think that they can ask you any kind of question. És ha tudsz rá válaszolni, akkor úgy fogják érezni, hogy bármilyen kérdést feltehetnek. So then the relationship is that inquisitiveness. És akkor a kapcsolatban jelen lesz ez a kíváncsiság. That's the actual way to deal with this. That's the actual Socratic method. Ez az igazi szokratészi módszer. Not this modern one where they started from 7th grade after 6 years of, telling them don't ask all these questions. Nem az, hogy a 7-be kezdik el ezt, miután 6 évig azt mondták nekik, hogy ne kérdezzetek. It's just like this. If you do something for 50% of your life, you become pretty well rooted in it. Hogyha az életed 50%-ában csinálsz valamit, akkor elég mélyen beléd ivódik az. No? Right. So if from 6 years old to 12 years old they tell you, don't ask all these questions, then you don't ask questions. 50% of your life you've been told don't ask questions. Hogyha 6 és 12 éves korod között mindig azt mondod, hogy ne tegyél fel kérdéseket, akkor ez így benned marad, és nem fogsz kérdezni. The adults looking at it, it's only 6 years. The kids looking at it, it's half my life. A szülő az úgy látja, vagy a felnőttek úgy látják, hogy csak 6 évről van szó, de a gyerek úgy látja, hogy ez az életem fele. But answer it short to the point and then bring it back to what you want. De röviden válaszolj, lényegre törően, és utána pedig térj vissza arra, amiről beszélnek. Unless, of course, you have the time, you can work it out then, if it's interesting. Kivéve, hogyha van rá időd és érdekes, akkor ezt tegyél meg. In other words, they may ask things out of the plan, but you, according to your judgment, then decide how much and how to deal with it. Tehát lehet, hogy az ő kérdésük kívül esik a terveden, de te ítéld meg, hogy akkor hogyan is mennyi időt rászánva bánj vele. Okay. Yes. Hogyha egy szülő elmulasztja a gyerekének ezt az érzelmi vagy intellektuális táplálását, és mondjuk már a gyerek 5-6 éves, mire meghallgatja ezt a leckét, akkor van lehetősége visszapótolni vagy javítani valamit? If the parents
This is out on the emotional and intellectual nourishment of the child. And maybe this is to this class when the child is already 5 years old. Is there any way to kind of catch up or supplement? Kezd el. You just be aware and start. Legyél tudatos és kezd el. You know, things can grow again. És újra tudnak nőni a dolgok. Because they start later. In És other később words, kezdték. it's cultivated rather than just the natural. Kultiválva lesz, nem csak természetesen jön. So don't be attached. Ne ragaszkodj. Otherwise, then you'll be over-imposing. Máskörben túlságosan rá fogod magad erőltetni. So it'll be done. Meg lehet May csinálni. take a little longer. The older they are, it takes a little longer. Minél idősebbek, annál hosszabb időbe telik. But still 5 is not that old. De 5 az még nem túl idős. If you're asking, it's 50. Ha 50 éves, azt kérdezed, Then it's akkor már probléma. Azt szeretném kérdezni, hogy mikor kezdhetünk el kérdezni a gyerekünktől? Tehát, hogy mit kérdezzünk a gyerektől, és van annak értelme, vagy jelentősége, hogy mit teszünk föl kérdéseket a gyereknek? When can we start asking questions from the children, and is there a point to ask questions from the child? It means what kind of questions are you? Milyen kérdésekre gondolsz? Bármi, ami a családon belül fölmerül. Anything that comes up in the family. If it's appropriate for their mood or mentality or age, then at any time. Hogyha a hangulatukhoz, a mentalitásukhoz és a korukhoz illő, akkor bármikor kérdezhetjük őket. You know, because it's natural, you know, how are you, how did you like this or that, or Természetesen kérdezni, hogy vagy, hogy tetszett valami. what do you think of this or that. Mit gondolsz erről vagy arról? You know, so that's common, but if it's a matter of their thoughtfulness, then the older they get, the more in depth will be there in the discussion. Tehát, hogyha ezekről a dolgokról van szó, akkor ez mindig ott lehet, hogyha pedig olyan dolgokról van szó, mint el kell gondolkodni, akkor minél idősebbek, annál inkább lehet. So especially when they get up into their, you know, late teens, 20s, Főleg, amikor a 10 éves éveik végén járnak then they might have very good things to say. 20 évesek, akkor lehet nagyon jó mondani valami. They're individual, they've gone out, they applied themselves, so they might have some very nice things. Egyének kimentek, vannak tapasztalatai, lehet, hogy nagyon jó dolgokat tudnak mondani. But sometimes younger, they have interesting perspectives that we don't think about. Néha, amikor fiatalabbak, akkor is van, hogy nagyon érdekes az a perspektíva, amivel látnak dolgokat, ami olyan lehet, amire mi nem is gondoltunk. Because we're conditioned by how we'll look at it, so we won't look at it in different ways. Well, they don't have that, so they might look at it from a different perspective. Mi egy bizonyos módon vagyunk feltételekhez kötve, ami azt jelenti, hogy egy bizonyos módon szemlélünk dolgokat, de mivel ők másmilyenek, ezért lehet, hogy ők máshogy látnak dolgokat. So the general principle is that they're treated as a child up to 16, but from 16 they're treated as a friend. Az alapelv az az, hogy 16 éves korukig úgy bánunk velük, mint gyerekekkel, és utána úgy bánunk velük 16 éves koruk felett, mint barátokkal. At 16 they're technically adult, how they think. 16 éves koruktól számítanak felnőttnek a gondolkodásmódjuk szempontjából. They're not experienced, they're not mature, but they still think like that. Nem tapasztaltak, nem érettek, de már úgy gondolkodnak, mint felnőttek. 15, they're the biggest of the kids. 15 évesek a legnagyobb gyerekek. Right? So they look back, down, so they're the big guy, and then all the kids are the small ones. Ők visszanéznek, és akkor ők a nagyok, és a többiek a kicsik. When they hit 16, then they start to look forward. 16 éves korukban pedig elkezdenek előrefelé nézni. Right? So they relate best, means easily within those that are within youth. Tehát a legjobban azokkal tudnak viszonyozni, akik fiatalok. Right? So 16 to 30, that's youth. Fiatal korukban vannak 16 éves és 30 év között. So without much explanation, they can catch those things. Túl sok magyarázat nélkül megragadják azokat a dolgokat. The ones in middle age or old age, and one has to, make sure one explains enough that they catch. Ha valaki középkorú vagy idősebb, akkor figyelnie kell, hogy úgy magyarázzon el dolgokat, hogy ők megértsék. But it's very individual.
De ez egy nagyon egyéni dolog. Ja, köszönöm, de van egy olyan megtapasztalásom, hogy ebben a 8-12 éves kor időszakban, hogyha az ember jobban odafigyel, akkor sokkal kreatívabb egy ilyen probléma megoldásban, vagy feladatkezelésben. Tehát én azt tapasztaltam meg, hogy ha nem a saját helyem után megyek, hanem figyelek a gyerekre, akkor sokkal kreatívabb és jobb probléma megoldó, mint egy felnőtt. My experience is with children between the age of 8 and 12 is that if I just give them attention, they become much better problem solvers and have a much more creative way of thinking than adults do. Yes. No, kids are way easier than that. Igen, a gyerekek sokkal könnyebbek, mint a felnőttek. Like that means, let's say you want to describe. Let's say you can take something. Okay. Let us say there's something like this undergraduate, let's say, social, study of some social situation. Tegyük fel, hogy van valamilyen társadalmi helyzetnek a... You still sort of doing with that. Igen, nem az érettségi után, tehát akik a főiskolai képzésüket csinálják. You may spend hours discussing all the different angles and Tehát ezzel a korosztállyal nagyon sok időt töltesz azzal, hogy különböző elképzeléseket, elveket próbál megvitatni. They may catch it, they may not. The sharp ones will. Vagy megérti, vagy nem. Aki nagyon éles eszű, az megérti. The other ones that are there just because their parents are paying won't. A többiek csak azért vannak ott, mert a szülők fizetnek érte. But the same thing in essence you could explain to that group of kids. De a lényegét ugyanannak a dolognak el lehet magyarázni ugyanannak a gyerekcsoportnak. In 5 to 10 minutes. 5-10 perc alatt. Because they don't have any, how do you say, they don't have anything to get in the way of the ideas. Mert náluk nincs semmi, ami az elképzelés útjába álljon. Like that. So 8 to 12, even you could say 8 to 10, that's your best time. Tehát a 8-tól 12-ig, vagy mondhatnánk inkább, hogy 8-tól 10 éves korig ez a legeslegjobb korszak. There's a good foundation that's reflected 19 to 21. Hogyha jó az alap, akkor ez visszatükröződik 19-től 21-ig. You have the same openness but more maturity. Ott lesz ugyanaz a nyitottság, de több érettség. Like that. So at 11 then the false ego starts to come up. 11 éves korban elkezd erősödni a hamis én. But, depending upon the training of the kid, how you deal, De attól függően, hogy hogyan képezted a gyereket, hogy hogyan bánsz vele, that won't get in the way. ez nem lesz szabadó. Odd years are more wild, even years are more balanced. A páratlan évek vadabbak, a páros évek kiegyensúlyozottabbak. That's how it works. Így működik. That's why when people talk about, teenagers, they're great if you know how to deal with it. De valamikor beszélnek a 10 évesekről, de a 10 évesek nagyon passzak, hogy tudod, hogy kell bánni velük. Because the point is, you have to, in general, the parent, they have to look at the long term. If they're looking at the immediate, then they may be frustrated. Frustrated. Tehát a lényeg az, hogy a hosszú távú eredményt kell nézni, hogyha az azonnali eredményt nézed, akkor lehet, hogy frusztrált leszel. Because it's long term. Mert hosszú távról van szó. Training a child is long term. You Egy don't get gyereknek a immediate results. nevelése az egy hosszú távú dolog, nem azonnal kapsz eredményt. You can sometimes get an immediate result, but then again it will seem that they forgot. Kaphatsz néha azonnali eredményt, de aztán meg azt látod, hogy megfeledkeztek volna. So then it's just a matter of you keep at it, and then gradually it becomes established. A lényeg az, hogy ki kell tartani, és akkor idővel megalapozódik, megszilárul. Therefore, the need for humility, tolerance, respect, not looking for respect. Ezért van szükség alázatra, toleranciára, tiszteletet adni és nem várni tiszteletet ezekre. So there has to be that element that it's not just because I as a parent said, it's because then that's about yourself.
Tehát ott kell, hogy legyen ez az elem, hogy nem szólhat arról a dolog, hogy én, mint szülő mondtam, ezért így kell lennie, mert akkor rólad szól. There's the principle of authority. Ott van az autoritás elve. Now that's something. Ez valami. But that doesn't end with you. De ennek nincs vége nálad. If you're saying, I'm saying this as an authority, then what you say has to be according to your authorities. Tehát, hogyha azt mondod, hogy én ezt mondom neked, de én vagyok az autoritásod, akkor ennek meg kell felelnie annak, amit a te autoritásaid mondanak. It can't be just because I'm the parent. Nem lehet az, hogy csak arról szól, hogy én vagyok a szülő. You know, or I'm bigger than you. So. Én nagyobb vagyok, mint te. Because at one point, they might be bigger than you. Aztán lehet, hogy eljön, ők lesznek nagyobbak nálad, és akkor lehet problémát. My question connects to that about Mitananda, that's when someone's giving a class, and it's not that the children want to ask questions, but they want to tell stories. So how much should we leave room for them to speak up and tell what comes to their mind and tell stories? Work it out. If they like to tell stories, then work out somehow or another in the schedule that you have times for everybody to tell stories. Talán ki, hogy tudod működtetni, hogyha szeretek történeteket mesélni, akkor valahogy szervezd úgy, hogy legyen egy idő, ami direkt arra szolgál, amikor mindenki mesélhet valamit. Either there's one day is for stories. Egy nap történetmesélés van. Right, or you start the class with stories, who's got a good story. Vagy azzal kezdődik az óra, hogy akkor kinek van egy jó története. You just have to see what kind of students you have as a group and then what works. Látnod kell, hogy mi az a csoport, amivel dolgozol, és mi az, ami működik. Because if you don't address them as a person, your educational process doesn't go well. Hogyha nem személyeként szemléled őket, akkor az oktatási folyamatod nem fog működni. Right, so you have to develop the intellect and the person. Tehát az intellektust is kell fejleszteni, és a személyt is. Right, so it's a person that's learning. Egy személy van, aki tanul. Right, because if you just want them to fit in, then then you have to learn from other sources. Ha csak az a célod, hogy illeszkedjenek be, akkor más forrásból kell tanulnod. Pink Floyd might help out, or Tehát, hogy Pink Floyd tud segíteni. 1984, that might be. 1984. So you just have to see what works. Látnod kell, hogy mi az, ami működik. Because the way to deal is you have to distract. Tehát úgy kell velük bánnod, hogy el tudod vonzani a figyelmüket. If a child's doing something that you don't want them to do, to stop them doing that, that's always going to be a problem. But distract them into something else, that always works very easy. Tehát, hogyha egy gyerek csinál valamit, és nem akarod, hogy azt csinálja, és azt akarod, hogy ezt hagyja abba, az mindig egy nehéz dolog. De hogyha el tudod terelni a figyelmét, hogy valami más kezdjen csinálni, akkor az nagyon könnyen megy. Right? If you take something away, that'll be a problem. If you give them something else, then... Ha elveszel valamit, akkor problémát okozol. Hogyha valami mást adsz, akkor az jó. Right? Does that make sense? So the same way, it's like what you were saying, is that they ask these other topics, so then you start there, but then you distract them back into the subject matter. Tehát ugyanúgy, ahogy a Mataji mondta, hogy kérdeznek valamit, ami nem kapcsolódik, és akkor úgy válaszolsz, hogy közben visszatereled a figyelmüket a témára. Right? And don't, and it appears, and especially these days, you can't make a mistake that age has anything to do with the application of this principle. És ne kövessd azt a hibát, ne gondold azt, hogy a kornak van valami kapcsolata ennek az elvnek az alkalmazásával. So it's not just, this is a principle for babies. Ez nem csak a csecsemőknél egy alapelv. Basically adults are just kids that
have more experience. Felnőttek igazából pusztán gyerekek, akiknek több tapasztalatuk van. But in a bigger ego. És nagyobb egójuk. That's why we were saying it's easier to deal with kids than adults when it comes to training. Ezért mondtuk, hogy könnyebb gyerekekkel dolgozni, mint felnőttekkel, hogyha képezni akarjuk őket. But it used to be that adults were more mature. Régebben úgy volt, hogy a felnőttek érettebbek voltak. That's why any university generally in the world, if they have a mature student come, they get into school immediately. Ezért van mindenhol a világon, hogyha jön egy érett diák az iskolába, akkor azonnal felveszik őket. You know, so the young and the old are willing to learn. These guys in the middle are a problem. A fiatalabbak és az idősebbek hajlandók tanulni, a középréteg az, aki problémás. Hogyan lehet elkerülni, hogy igazságtalanok legyünk a szülőkkel? Sokszor van egy rossz gyerek, és csak mindenki azt gondolja, hogy a szülők nem foglalkoznak vele, nem törődnek vele, de közben mondjuk elállt 5-ször annyi energiát beleraknak a gyerekidőnek, és olyan gyereke van, csak hasonlók, és tanulhatják is a fogják. How can we avoid being unjust with parents? Unjust with parents? Yeah, meaning generally other parents judge other parents. Oh, like, okay. you have a crazy child and this child is very wild and you don't give enough time and someone may have and maybe they are investing much more energy than the person who's How do talking. you deal with it means what do you How mean to by deal avoid, with it? how to avoid How to doing avoid that judgment. kind of, yeah. What are you judging it on? Milyen alapon ítélkezel? See, there's a difference between judgment and an observation. Különbség van ítélkezés és megfigyelés között. Right? Does that make sense? So in other words, there are standards. Itt vannak standardek. So if someone's not following the standards, it's obvious, you can see it. Ha valaki nem követi a standardeket, ez egy nyilvánvaló dolog, ez látszik. Right? But it's not that you have to emotionally feel bad. Ez nem jelenti azt, hogy érzelmileg rosszul kell érezned magad. But you can distinguish that someone's not doing something right. That's that. De lehet, hogy látod azt, hogy valaki valamit nem megfelelően csinál, ez rendben van. You just have to make sure it's based on authority rather than simply your view or your feelings. Lényeges, hogy ezt a megfigyelésed, ezt valamilyen hiteles forrásra alapozni, csak a saját érzelmeidre. Does that make sense? Yeah, it's not that your parents fed you borscht, you didn't like the borscht, so then anytime you see a parent trying to feed kids borscht, then you think that's bad. Oh, excuse me. wrong pronunciation. Yeah. This is so funny. Yeah. Okay, let's take the soup. We'll go with it. I was thinking of other, how do you say, xenophobic elements here. Yeah, you know, so, okay. What kind of, do you have a potato soup here? Yes. Okay, so is it considered Hungarian? Huh? Okay, but not too Hungarian. Okay, so therefore we can make comments about this and that. Okay, it's not like nationalism. I wouldn't have that show for some people. That would be offensive. No. Okay, so your mother fed you potato soup. You didn't like the potato soup, so anytime you see a mother feeding the kid potato soup, then you think that's bad. De arról legyen szó, hogy az anyukád mindig krumplilevessel akar tetetni, és nem szereted a krumplilevest, ezért bármikor, amikor látsz egy szülőt, ahogy a gyerekével krumplilevest próbál etetni, azt gondolod, hogy ez egy rossz dolog.
that would be emotionally based. Ez azt jelenti, hogy érzelmi alapon ítélkeznek. But if, according to what's the tradition, someone's not dealing properly with their kid, you may note that, but it's not that you necessarily have to now, go back home and start a whole campaign on Facebook. De hogyha látod, hogy valaki a hagyomány szerint, tehát hogy a hagyománynak nem megfelelően cselekszik vagy viselkedik, lehet, hogy ezt észreveszed, hogy megjegyzed, de nem jelenti azt, hogy ha hazamész, akkor el kell kezdened egy kampányt a Facebookon. And every time you see them, és ahányszor meglátod őket, te vagy a krumplileveses. So it's not that you can't make distinction. That's the problem. Modern, you make no distinction. Tehát nem arról van szó, hogy nem lehet, hogy disztingválj, hogy megkülönböztes dolgokat. A modern azt mondja, hogy lehet különböztes meg. There are standards. Igenis vannak But standardek. it doesn't affect how you feel. De ez nem befolyásolja azt, hogy te hogyan bánsz másokkal. And then they may be good parents in other areas. És lehet, hogy más területeken meg jó szülők. Just, they're a little weak on the soup part. A leves rész egy kicsit a gyengéjük. Szembesültem egy ilyen dilemmával, amikor így utaltattam a gyerekeknek, hogy az egyik kislány, hát így arról beszéltünk, hogy a lélek elhagyja Krisnát, elfordul Krisnától, ezért az anyagi világ, és akkor az egyik kislány meg így szabotálta, mondta, hogy ő már pedig nem jött el Krisnától, hanem ő csak Krisna küldte a gyermeknévelésre. És akkor bennem egy dilemma volt, hogy most akkor ezt, hogy visszanyúljak ehhez a kérdéshez. He was speaking, he was giving a theology class, or I don't know what to call it, so it's a little children, kindergarten children, and he was explaining how the soul, school, first grade or smaller school children, and he was explaining how the souls came to this material world by turning away from Krishna, and then one little girl said that I didn't turn away from Krishna, I came to this material world to preach. So what's the proper response to that? He doesn't know how to deal with that. You just say very nice. Szerintem, hogy ez nagyon jó. Glad to meet Örülök, hogy találkoztunk. Keep us in your prayer. Tarts az öráidban. There's a lot more going on than meets the eye. Sokkal több minden történik, mint amit látunk. Az apukának, aki ott van, hogy hát még tanársegédet van tanfelügyelő, neki az volt az álláspontja, hogy még ha így is van, hogy ez a kislány eljött a lelki világba, csak azért, mert Krisna kérte, hogy jöjjön, akkor is neki úgy kell, úgy valahogy be kell illeszteni a többiek közé, és akkor úgy el kell fogadni, hogy olyan lelkek vannak, akik amúgy megállapodnak. Neki ez volt az álláspontja. The father was thinking that even if it's true that the little girl came to preach, still she has to somehow fit in with everyone else who didn't come to that reason. So she has to somehow accept that in the material world people are usually because they're so Krishna. But it doesn't mean they don't know who they are. Ez ott van, de ez nem jelenti azt, hogy ők nem tudják magukról, hogy kicsodák. Like Shekharani Prabhu was in Prabhupada's room, he happened to go in and he was there alone with Prabhupada, so he thought, great. And he started telling Prabhupada how special he was and great he was, and, all his great qualities, and Prabhupada just looked at him and says, I know who I am. He was speaking about Prabhupada. Shekharani was telling Prabhupada how special he was, and Prabhupada just looked Egyszer at him. Shekharani Prabhu bement Prabhupada szobájába, és elkezdte dicsőíteni Prabhupádot, és beszélni arról, hogy milyen csodálatos vagy, és mindenféle jó tulajdonságait felsorolt, és akkor Prabhupád így ázott, és mondta, hogy én tudom, hogy ki vagyok. But now if you're going to preach, if you come here to preach, then the point is who you're preaching to. De amikor prédikálni jössz, akkor a lényeg az, hogy kiknek prédikálsz. You give association to others who have come here to preach, but you have to preach to those who are here because they want to be here.
Adod a társaságot azoknak, akik szintén jöttek prédikálni, de prédikálsz azoknak, akik akarják, hogy prédikálni. Therefore you have to understand what are the mentalities that they're working with. Meg kell érteni, hogy milyen mentalitással dolgozom. Does that make sense? In other words, it's not a surprise or no, but this, it's just, you know, so what? That tree's green. No, ez a fa zöld. No, it's green. Nem zöld. You know, if you're going to teach, you have to be able to just what are the situations, just deal with them, not get too. A tanításra akkor egyszerűen csak viszonyulnak kell mindazokhoz a helyzetekhez, amik elég kerülnek, és ne elkezdj el túl elég gabajodni. You always had a problem with Mozart. Problémád lenne Mozarttal. So we're here, you know, some kids we're here to learn music. I know music. Azért vannak, hogy zenét tanuljanak. Én tudom, hogy mi ez a zene. Most people didn't figure it out. A legtöbben nem értették meg őt. Mire kell figyelni akkor, hogyha a saját fiamnak vagyok a lóvénője? Hogy hogyan tudom elkerülni azt, hogy ne legyen az, hogy ő kivitelezett, illetve hogy azért megfelelő figyelmet is kapja, hogy ne legyen gond az, hogy kivitelni ilyen sok forrástársra, most mint a testvér, legyen az életében. She's a teacher in a nursing school, and her son goes to the same school. And if you could give some advice how she should relate to her own child in the environment when there are all the other children, not to give special attention, but also not to neglect, and how to help him to relate to the situation that now the child has like so many brothers and sisters and mothers also taking care of. Okay, so if they had, let's say it's in the house, you had brothers and sisters. Tegyük fel, hogy otthon lennének testvérei. How would you deal? Hogyan érezni magát, hogy hogyan viszonyulnál? It's not that you don't give attention to everybody. Nem arról van szó, hogy nem figyelsz mindenkire. Point is you give attention to everybody. A lényeg az, hogy mindenkire figyelsz. Point is if you're giving attention to your own kid, why you don't give the same kind of attention to everybody else? Tehát, hogyha figyelsz a saját gyerekedre, miért nem figyelnél ugyanúgy minden másik gyerekre? Mindezt csak én úgy vettem észre, hogy neki ez kevés, és elkezd ilyen furcsa módon viselkedni, hogy felhívja magára a figyelmet. És ez nekem egy új dolog, mert ugye eddig én nem találkoztam ezzel az arcával. This doesn't seem to be enough for him because he's used to the special attention of the mother, and he starts to behave in a way that she's never experienced before. He's just trying to get the attention. Csak próbálja megkapni a figyelmet. That's all. But the point is one, you have to explain at home, but two, other kids don't have a problem that if you're the mother and that's the kid, that you give them attention as long as you give them attention. A többi gyereknek nem probléma az, hogy a fiad ott van és figyelsz rá, hogyha rájuk is figyelsz. Right. They can tell the difference between the attention mother gives the kid and that same lady gives to other kids. Tehát meg tudják különböztetni a figyelmet, amit az anya a gyerekének ad, vagy ugyanaz a hölgy a többi gyereknek ad. Right. You have to remember, the kids aren't the ones with the problem. De emlékezz el, nem a gyereknek van a problémája. The adults are. A felnőtteknek van a problémája. So in other words, but at home you explain that, you know, it has to be shared, but at the same time it's not that you don't give them attention. Otthon el kell neki magyarázni, hogy meg fogod osztani a figyelmedet, de ez nem jelenti azt, hogy ő nem kap. Now according to tradition, your kid would be in someone else's class. Tehát a hagyomány szerint a te gyereked valaki másnak az osztályába járna. So that's an option, do that. Hogyha van ez az opció, akkor tedd ezt. If not, then you do it with them. Ha nincs, akkor csinálni. Right? That makes sense. If they want to sit there, then you know, then you teach like that. Hogyha oda akar ülni mellé, akkor úgy taníts. Right? You give full attention to everybody else. Úgy ad a teljes figyelmet mindenki If they want to másnak. sit there, then they all sit there. És hogyha a többiek is oda akarnak ülni, akkor minden üljenek oda. So you can. Erről viták vannak már ilyenkor, hogy minden ülnek az
When she has 4 kids on her lap. No, then you'd have to tell them they have to cooperate. Tehát akkor azt kell megtanítani, hogy együtt kell működniük. There's enough space for all 4 of them. Van hely minden évüknek. Doesn't mean that because 4 of them are there, anybody's getting any less attention. Az, hogy 4-en ülnek ott, nem jelenti azt, hogy bárki is kevesebb figyelmet kap. You have to explain this. El kell magyarázni a It's dolgokat. not because you said it, you have to actually explain until they understand. Nem úgy van, hogy már elmondtam, hanem addig kell magyarázni, amíg meg nem értik. And once they understand, okay. És ha megértették, akkor rendben. Már is mostanában egy összetűnést, hogy elkezdtem gonoszkodni egy kicsit. Tehát, hogy egy olyan kezelhető volt, olyan kedves, és még ha most azért is fájdalmat akarna okozni, és ez olyan furcsa, mert így lehet is megtudásom, hogy esetleg rosszul csinálok valamit. Vagy ez csak így 5 éves, és így mondjuk így a fejlődésével ez egy normális helyzet, hogy már kezd érzelmileg mondjuk eltávolodni, és mondjuk jobban kezd mondjuk az abban felé orientálódni. Úgyhogy nem tudom, hogy ez így összefügg-e, de így ezért kérdeztem már, nekem ez problémát jelent. Well, she noticed that the child is 5, the son is 5 years old, and she's noticing that he started to get nasty at certain times, as if to draw the attention of the mother, and she doesn't know if it's a natural thing that she's kind of attracted more to the father now than to her, or it's the nursery situation. She just notices behaviors that weren't there before. Every year is a different mentality. Minden év egy más mentalitás. You just have to work with it. Azzal kell dolgoznod, ami éppen van. As you said, the odd years are odd, and the even years are more balanced. Ahogy mondtuk, a páratlan évek nehezebbek, vagy furcsábbak, és a páros évek kiegyensúlyozottabbak. So it's different. 4 was an even year, so it's A very 4 pleasant. egy páros év, ez könnyebb. Right? 5 is different. 6 5 az más, a 6 is más lesz. So 5, 6, 7. Then now they're not little kids anymore. Akkor 5-6-7 évesek, akkor már nem kisgyerekek. Right? They're in the next group. Akkor már egy nagyobb csoportban, a következő csoportba tartoznak. 5, they're getting used to it, adjusting to the new situation. 5 évesen szoknak hozzá, hogy egy új helyzethez alkalmazkodjanak. 6, they're a little bit more balanced. 6 éves korukban már kiegyensúlyozottabbak. 7, they're the oldest of that group. 7 éves korukban pedig ők a legidősebbek ebben a csoportban. Ez így értető? Yeah, so each age is like that. So you find 6 is, 6, 8, 10. Tehát így fogod látni, hogy a 6-8-10 éves, ezek kiegyensúlyozottabb korok. Not that they don't have their uniqueness, but it's just that they are of that particular mentality, they'll be more balanced. Tehát ugyanúgy megmarad az egyediségük a gyerekeknek, de ezekben a korokban kiegyensúlyozottabbak lesznek. Okay, last question. Maharaja, személyiségfejlesztéssel kapcsolatban 2 kérdés van. Az egyik, hogy magzati korban el lehet-e kezdeni és hogyan, a másik pedig, hogyha már nagyobbak, tehát megszületik és 6 éves koráig, akkor a szülők, ugye ők a férfi principium, viszont van a Maharaja és a Prabhu, és az ő figyelmük, hogy mennyire számít, illetve a személyiségfejlesztésben a szerep, amit betöltenek, és ennek az ideje számít-e, hogy mennyi időt? You spoke about developing the personality of the child, and can this be started when the child is already only an embryo, or in the womb still? Is it You the start first before question? they come. Ezt már elkezdett, mielőtt jönnek. That's regarding on samskars for us. Erre való a gargonál samskár. Is attracting a living entity that is interested in a purified existence. Hogy egy olyan lényt vonzál, akit a megtisztított lét vonz. But once they're there, then proper dealings. És amikor már ott vannak, akkor megfelelően kell bánni. No yelling and screaming between the father and mother. Ne üvöltözön egymással az apa és az anya. The kid knows what's going on. A gyerek tudja, hogy mi történik. There was a second part of the question. Volt a második rész, hogy hogy számít, hogy
az apa és az anya mennyi időt tölt a gyerekkel, mondjuk apa nagyon sokat dolgozik, vagy hogyha apa vállalja mondjuk azt a szerepet, amit az anya inkább az első 3 éves koráig ő van többet vele. Does it matter in developing the personality of the child how much time each parent spends? Like let's say one version is that the father is more busy and the mother spends more time, and the other version is that the mother is more busy and the father spends more time. Whenever they're there, they spend time. Mindig az, hogy amikor ott vannak, akkor töltsenek vele időt. It's the quality of the time, not the volume. Az időnek a minősége számít, nem a mennyisége. So whenever you're there, you spend the time. Amikor ott vagy, akkor tölts velük időt. Somebody's at work, hard to spend the time. Hogyha munkában vagy, akkor nehéz időt tölteni. But when you are there, you spend the time. De amikor ott vagy velük, akkor tölts velük időt. Life's actually simple. Az élet valójában egyszerű. We make it complicated. Mi komplikáljuk. Shri Prabhupada ki jai, Bhaktividya Purna Swami Maharaja.